Kedves nézőink, Körmendi Miklós bőrgyógyász kozmetológus a vendégem, Isten hozta a stúdióban. Jó reggelt kívánok. Ez a téli időszak most függetlenül a vírustól, függetlenül a maszkviseléstől, mindentől függetlenül azért próbára teszi a bőrünket, igaz? Tehát a téli időszak, a hideg, a fagy és minden, amit rákenünk a bőrünkre. Hát télen ugye egyfelől a lakásban egy viszonylag száraz, meleg környezetben vagyunk, a téli napfény hiányos időben ugye a bőrnek a védekező mechanizmusai kicsit gyengébbek, tehát kisebb a fagyútermelés, szárazabb egy kicsit a bőr, ruhát viselünk minden felületen, ugye nem is szellőzik mindenütt úgy a bőr felület, egy kicsikét gyengébb helyzetben, talán még sokszor a vitaminbevitel sem ugyanaz, mint ami a nyári zöldség és gyümölcs gazdag időkben. De ugyanakkor kimegyünk, és akkor egy 20-30 fokos hőmérséklet különbséggel egészen más hatások érnek, a szél, a hó, hát reméljük, hogy lesz hó a gyerekeknek. Jó lenne, igen. A nedvesség, tehát sokféle tényező, ami ugye szélnek egy szárító hatása is van. Tehát két különböző világban élünk, most úgy néz ki, hogy elég sokat leszünk bezárva, tehát inkább azok a problémák jelentkeznek, amik a száraz fűtött lakásban ugye a szabad levegőtől majdnem elzárva fog érni bennünket. Vannak pozitív dolgok is, ugye például a maszk viselés az arcbőrünket védi legalább a széltől és a fagytól. Ott volt olyan év, amikor láttam kisgyerekeket, ugye a kis babakocsis téli sétáltatás után, amikor ugye hát a nyál kicsit úgy folyik, úgy nedvesebb az arcból, és hát bizony a széltől ráfagyott, és még alatta is egy kicsikét megfagyott az arcból. De azért a gondos kismamák sálat végel is kötöttek a gyerekek szájára. Tehát ilyen probléma kérdés, hogy lesz-e. Egy biztos lehet, hogy télen azért szárazabb a bőrünk, gyengébb a védelme. Na, így van. És akkor tekintsük is végig. Kezdjük akkor azon, hogyha valaki tényleg nem nagyon mozdul ki, és tapasztalja, hogy száraz a levegő otthon, akkor mit tegyen? Hát párásíthat. Az. Tehát ne a bőrén kezdje el, hanem a levegő. És hát ihat sok folyadékot, mert azért belsőleg is számít a hidratálás. És természetesen a tisztálkodást és annak a bőre korának és érzékenységének állapotának megfelelően végezheti, tehát ugye egy kisgyerek csecsemő bőre azért hajlamos a kiszáradásra, amúgy is a téli időszakban az idősebbek bőre nagyon sokszor száraz, ezt még különféle gyógyszerek, visszhajtók, egyebek még fokozhatják, és minimum, hogy legalább a lábuk viszket, vagy valami, és tehát sokféle okból lehet érzékenyebb, nem mindegy, hogy ők mondjuk, hogy tisztálkodnak. Hát ha a szobában ülnek egész nap, olyan nagyon durva, erős állandó tisztítása nem is biztos, hogy van szüksége a bőrnek, de hát a napi rutinba zuhanyozás vagy fürdés beletartozik. Nem szabad forró vizet, akármilyen jól is esik télen, pláne ha kintről, a hidegről hazaértünk forró fürdőket, aztán nézőleges a bőrnek nem teszünk ki. Ott lehet, hogy testileg élvezzük, és jól esik, hogy ilyen igen, de most az elgondolkoztatott. Melegkád vízbe, sőt, még valami habfürdőben, még a habos kicsit tovább tartja melegen a kád vizét. De nem így. Hát óvatosan, szóval kinek mit bír a bőre, úgy szabad csak ezeket használni, és nyilvánvaló, akinek érzékeny, annak a fürdés után létfontosságú, hogy azért alkalmazzon valami hidratáló, ápoló készítményt azokon a területeken, főleg, ahol leginkább viszket vagy vakolózni szokott végtagjain, a törzsén. A arcbőr ápolása az hát elsősorban a hölgyek rutinja, azért férfiak nem sokat kennek. Na de egyébként kellene? Hát talán jó azoknak, lenne? Akik ugye szabadban dolgoznak, vagy sokat vannak kint, és azért tényleg az időjárás viszontagságai erősen érintik az arcbőrüket, azért bár egy férfi bőr általában zsírosabb, meg többet elbír, mint a hölgyek érzékeny bőrét, azért van védő krém, hogy valami azért használható, ha valaki tényleg kint végzi a munkáját a téli időt. Most én, és nehogy aztán megverjenek engem a különböző kozmetikum gyártók, de nem biztos, ugye, hogy a legdrágább, legillatosabb, legjobban reklámozott krém a legmegfelelőbb.
Hát a bőrgyászok nem mindig rajonganak az illatokért, mert az illatanyagok, konzerválószerek ugye mind okozhatnak, még csak nem allergiás alapon, de allergiás alapon is érzékenységet, problémákat, de hát kivenne meg egy illat nélküli készítményt, szerintem az illatnak ugye van egy hát értékelő hatása, és hát egy vonzó hatása. Ugyanakkor most elég nagy a divatja annak, hogy a természetes anyagok hozzáadott különböző dolgok nélkül, akkor ez pont most éppen jó, ugye? Nagyon szimpatikus, de vannak azért olyan természetes hatóanyagok, amik nem feltétlenül ártatlanok. Ugye jól emlékszem, hogy amikor kezdtem a szakmát, akkor a kamilla volt az egyik nagyon gyakran allergiát okozó természetes hatóanyag. Oh. Hát a kamilla... Hát, és valóban? Akkor az gyakoribb volt. Most a levendula lett például, meg a teafa olaj, amit ugye mindenre kenünk, a különféle allergiák egyik előretörő hát, képviselője. De minden levendulás ugye a sütitől a... Igen. Szappanig, és szóval azért ez is túlzás, azt hiszem. Már én nagyon kedvem a levendula illatát, a kamilláját is, csak szóval a fokozott használat emeli a valószínűségét, hogy azért valaki, aki allergiára hajlamos, esetleg erre is érzékeny legyen. Igen, nem csak olykor azt hallom, hogy valaki már nagyon régóta használ, próbálgat különféle kozmetikumokat, ilyen krém, olyan krém, aztán egyszerűen bemegy a gyógyszertárba, és a legegyszerűbb, és egyébként jóval olcsóbb készítménnyel rögtön megoldódott a problémája. Hát igen, nehéz azt mondani, hogy mindenre elegendők a legegyszerűbb, legolcsóbb készítmények, de a semminél mindegyik jobb, tehát az a tejkrém, vagy az a egyszerű mosdafürdőkrém, tisztálkodáshoz, mosakodókrém, ezek jól bevált szerek. Nyilván, hogy vannak speciális összetételű, nagyon profi módon hát komponált készítmények, amik még többet tudnak, tehát általában véve ugye érdekes például van olyan cég, aminek van egy commerce, egy bizonyos néven forgalmazott testápoló, meg babápoló termékei, és akkor van egy patikai ilyen orvosi kozmetikum vonala, amik még hatékonyabbak talán, és még, de hát ugye jóval drágább az a, az a készítmény. Nagyon jó dolgokat lehet a patikákba kapni, tehát ez nem ezek ellen a készítmények ellen szól, és az átlagembernek nyilván, hogy elegendő az, amit egy hát boltban, drogériában, vagy a egyszerű recept nélkül patikai készítmények körében talál, akinek speciális igényei vannak, mert annyira érzékeny, annyira tönkrement a bőre, azoknak megéri esetleg a másfajta speciális készítményeket alkalmazni. Akkor eddig arról beszéltünk, hogy az, aki otthon tapasztalja, hogy száraz a levegő és kiszárad a bőre, akkor az kicsit hidratálja, vagy valamilyen, hát főként hidratáló krémmel kenje. Na most beszéljünk azokról, akiknek van lehetőségük kimozdulni, sétálni a jó levegőn, és tényleg itt van a hideg, a fagy, és ráadásul itt van a maszkviselési kötelezettség. Az előbb a jó oldalát emelte ki, doktor úr, a masznak. Most a szélre gondolunk. A szél, igen, hogy igen. Viszont lehet, hogy van, akit irritál? Tehát a bőrét ott ki, nem tudom, pusztán a dörzsölés? Ugye most minden kongresszus online van, tehát az Európai Bőrgyógyász Kongresszus az Bécsbe lett volna, és onnan volt online. Ott elég sok előadás foglalkozott a járvány, a vírus elleni intézkedések hatásával a kézekcémától a maszkviseléssel kapcsolatos problémákig. Nyilván, hogy járványügyi szempontból ez egy kötelező dolog, és senki orvos ellen nem beszél, de az emberek vagy negyede az ízeg mozog viszket a maszktól, tehát most szinte függetlenül is, hogy milyen nyersanyagból készül az illető, és vannak olyan bőrbetegségek, a patanásosság, bizonyos ekcéma formák,
rozáceák, amik ugye az arcon jelentkeznek, és a maszkviselés, a maszknak a mechanikus irritáló hatása rontja. Tehát én magam is találkoztam elég sok olyan nem is annyira ifjú hölgyel, már akinek visszajöttek egy picikét a pattanás és a maszk által fedett területeken. Ez csak annyit jelent, hogy abban a környezetben, ahol már biztonságos, ott azért már nem kell maszkot hordani, tehát ne felejtse talán magán. De, és a másik, hogy hát ha valamilyen bőrbetegséget ront, akkor azt a betegséget azt esetleg ugye receptre felírható készítménye kezelni kell, holott esetleg az elmúlt években, évtizedben nem is okozott problémát. Tehát csak ennyi. Tehát a maszk az létfontosságú, csak nem mindig teljesen csak az előnyei mutatkoznak. Igen, amikor erre a beszélgetésre készültem, akkor úgy azon gondolkoztam, hogy mi civil emberek most az utóbbi hónapokban, vagy már lassan tényleg 3/4 évben megtanultuk, vagy átérezhetjük azt, hogy mi az orvosok mindennapjainak a része. Tehát egy műtősnővér, hát amióta műtősnővér mindig is maszkot hordott az egész munkaidejében, és neki vajon milyen kis trükkjei vannak arra, hogy az ilyesmi irritációt kiküszöbölje, vagy hogy ápolja a bőrét alatta? Hát maga nem sebészi szakmát művelek, tehát a műtők világától kicsit távolabb dolgozom. Tehát így, de azért nem, ugye egy nagy kórházban dolgozom, tehát látom a kollégáimat, nem sok panaszos volt a műtőbe beosztott emberek között. Ugyanúgy hát nekik is fertőtleníteni kellett a kezüket, és rendszeresen ugye a vírustól függetlenül a sebészeti beavatkozások miatt a bemosakodásnak a különféle fázisén át kellett menni, és hát volt akinek, volt olyan, akivel azért találkoztam, akinek egyszer nem bírta annyira a keze ezeket a szereket, hogy föl is adta a sebész irányú tevékenységét, mert hát nem, de ez egy kisebbség volt. Most azért tömegesen használunk, ugye, hát sokkal gyakrabban mossuk a kezünket, ami nagyon hasznos, igen, fertőzés szempontjából, és sokkal nagyobb mennyiségben használunk ugye kézfertőtlenítőket, amik hát tekintve, hogy legalább 60% alkohol tartalom kell benne, hogy ugye legyen, hogy elője a vírusokat, illetve hát károsítsa azoknak a fehérje burkát, tehát valóban értékes legyen feltétlenítőként, viszont hát a hámnak azért nem közömbös, hogy ugye a bőrnek a zsír rétegét is leoldja azért, illetve hogyha már egy berepedezett kézakenyük, az egy csíp is, szóval. Hát igen, és akkor itt ez a nagy kérdés, hogy kézmosás vagy kézfertőtlenítés, főleg otthon, ugye, mert nálunk is itt a televízióban, hogy belép a vendég, akkor van lehetősége használni ezt a kézfertőtlenítőt, és van, be lehet menni a mosdóba is kezet mosni. Ez a két alternatíva van tulajdonképpen. És melyik a jobb a bőrünk számára? Hát sok vitát hallottam, és hazai kollégáim is többféleképpen nyilatkoztak, hogy az ember elé kerülnek azért időnként sajtóba vagy médiába, hogy ki mit mond. Én azt hiszem, hogy tulajdonképpen a télen az emberek vagy egy harmada érzékenyebb, hajlamosabb a téli kéz ekcémára, még ha nem is hát allergiás alapon, hanem hát alkatilag ugye nagyon sokaknak télen ugye egész kéz háta az ujjaknak a háti felszín, érdekes, hogy nem a tenyéri, inkább ugye száraz, berepedett, spröd tud lenni, és hát esetleg akár még orvosi kezelésre is szorul. De hát most minden ember mossa a kezét, mindenkinek ugye igénybe van véve. De elég sok beteg keresett még az első járvány fellobbanás idején, hogy hát szétrepett a keze, fáj, megvastagodott a bőr rajta, nem bírja a fertőtlenítőket. Tehát én egy picit inkább kézmosás párti vagyok, hogyha ezt lehet mondani. Van egy harmadik lehetőség, amit senki nem emleget, de hát ha valami biztosan szennyezett helyre megyünk, piacra, vagy akár a BKV
vér, hát fogantyúit kell szorongatnunk, hát gumikesztyűt is lehet kapni relatíve elfogadható áron, tehát bár az egész napos gumikesztyűvisel is ugyanúgy megviseli a bőr, de mondjuk egy bevásárlás időtartamára, vagy egy BKV-s túra idejére azért használható. Nem szabad fönn felejteni azért, pláne ugye a puderezettek azért ott azok is szárítanak. De ott nincsen semmiféle ilyen jellegű probléma. A kézmosás az kicsit közelebb áll hozzám, egyszerűbb és olcsóbb is talán a leférés. A lényeg az, hogy a gyakori kézmosás után tudomásra kell venni, hogy valamiféle ápolószert is kell alkalmazni, tehát célszerű beszerezni olyan kézkrémet, amit a bőrünk bír, amit elfogad. Vannak érdekes módon nagyon puhító, ilyen karbamid vagy urea tartalmú ekcémásoknak nagyon jól, vagy ilyen száraz tenyérre talpra bevált szerek, amikor már kicsit berepedezett a bőr, akkor már csípnek, tehát főleg a gyerekek sem mindig tolerálják őket, szóval nem mindegyik jó kézkrém alkalmas erre, de hát valamit, ami bevált és amit bírunk, és ezt rendszeresen használni. És a kézfertőtlenítőknek az én szempontomból a családi otthonban túl sok szerepe nincsen, de amikor idegen helyre megyünk, vagy hogyha egy kicsit viszünk a táskát magunkkal, és le akarjuk tisztítani a kezünket, hát akkor az teljesen alkalmas ez. Érdemes ugye várni, amíg ugye megszárad, elpárolog az alkohol tartalma, és hát ha már ezt visszük magunkkal, akkor valami kézkrémet is pakoljunk a táskába, hogy utána pedig, hogyha fertőtlenítettünk, akkor kenjük is be a kezünket. Érdekes módon kezembe került az Amerikai Bőrgyógyász Társaságnak egy ilyen kis kézmosás, szárazbőr, egy céma úti kalauza, és ők valahogy úgy szedték pontokba a teendőket, hogy csak langyos vízzel mossunk, ezért ugye soha nem túl meleggel. Ha lehet, akkor azonnal a kézmosás után ne is törjük teljesen szárazatán a kezünket, egy picit nedvesebb maradjon a hám, és akkor a kézápoló, hát mondjuk lágyabb hidratáló krémet alkalmazzuk, viszont éjszakára, ha lehet, akkor sűrű, vazelines típusú ápoló krémet, éjszaka senkit nem zavar, használjunk még az igénybe vett kezünkre, és tulajdonképpen ezeknek a krémeknek a megválasztásánál ugye a illatmentességet hangsúlyozzák, lehetőleg talán még konzerválószer se legyen benne, és ők csak a második helyen rangsorolják a kézfertőtlenítőket, ugyanezzel a dialogjával, hogy ahol nincs más lehetőségünk, ahol ez tűnik célra vezetőnek, akkor persze ott, de hát mondjuk egy gyereknek a homokozótól, vagy a sártól piszkos kezét, az egy illúzió a kézfertőtlenítőre, de meg kell mosni. De hát szóval alkalmazhatók ezek az alkoholos kézfertőtlenítők, amik biztonságosak, beváltak, elölik a vírust, de ahogy megszáradt, akkor rögtön ott is valamiféle hát, hidratáló krémet használjunk, és a végkövetkeztetés, hogy akármennyire is szárít a kézmosás, nem lehet feladni, tehát amikor kell, akkor amikor hazajövünk, amikor étkezés előtt a szokásos egyéb alkalmakkor, vagy amikor ugye a fertőző környezetből jövünk, akkor meg kell mosni a kezünket, fokozottabban kell ápolni. A több kézmosás, az több ápolást von magával. Igen, de ez a vírus időszak, ez most nagyon nagy óvatosságra kényszerít minket, de ha ettől eltekintünk, akkor én arra emlékszem, hogy azok a reklámok, amik, hogy minden legyen mindig steril, főleg a gyerekek körül, hogy minden ilyen antibakteriális törlőkendővel minden felületet letörjünk, és tudom, hogy vannak orvosok, akik azt mondták, hogy de hát így nem lesz meg az a természetes ellenállása a gyereknek, amire szüksége lesz. Hát egyfelől az ismereteink abból a szempontból is kiterjedtebbek, ugye ez a mikrobiom fogalma, tehát hogy a velünk élő baktériumok közössége a bőrön, az,
annak van egy funkciója, ez nem csak egy olyan oda kenődött kosz, tehát annak van tulajdonképpen egy védő funkciója is a korokozókkal szemben, meg sokféle hatásra szedette, tehát ezt erőszakkal teljesen eltávolítani nem biztos, hogy hasznos. Ugyanúgy, hogy a belső, a belünkből, meg egyéb helyekről, hogy az antibiotikum szedéssel. Tehát ez régen egy jó, hát talán ilyen marketing jelszó volt, hogy ugye, hogy 99,9%-át elpusztítja a kórokozó baktériumnak. Szóval ha épp a bőrünk, és épp a bőrünknek ugye a baktériumflóra, akkor az is ad valami védelmet. Nyilván, hogy megfelelő higiénés rendszabályokat betartjuk, és a kellő számú, most éppen a kézmosás ugye az fontos, de nem mindenhonnan kell mindent sterilizálni, nem tudjuk a bőrünket. Ugye, mert akkor fordul elő, hogy az otthon mindig steril körülmények között tartott gyerek először elmegy gyerekközösségbe, óvodába, vagy bölcsödébe, vagy bárhova, és mindig mindent elkap. Hát igen. Míg az a gyerek, amelyiknek szabadott négykézláb mászkálnia, és hát a játszótéren valóban, nem tudom én, a homokos kezét legyalta. Hát még a gyerekkori ekcéma kor eredetében is volt ilyen feltételezés, hogy hát azok a gyerekek, akik így szabadon elfogyasztottak bizonyos mennyiségű koszta, azok kevésbé lesznek ekcémások, mint az immunrendszert nagyon kevéssé igénybe vevő steril környezetben nagyon tisztán tartott a gyerekek, de hát ez csak egy teória, szóval egy ilyen hipotézis a gyerekkori ekcéma eredete felől. Egyébként érdekes, hogy az ekcémások nagyon nehezen viselik ezt az időszakot, amúgy is a telet, kezdjük meg, szóval az ekcéma tünetei, a gyerekkori ekcéma tünetei általában hajlatokban ilyenkor lángolnak föl, és ugye a fagyútermelés is kisebb, a ruha is dörzsöli, a levegő száraz, többféle faktor van, és hát, tehát ők gyakrabban igényelnek ellátást, kezelést a téli időszakban. Hát náluk létfontosságú az, hogy valóban a szülő tejbe, vajba fürdesse a gyereket. Voltak érdekes kísérletek, egy ilyen nagy amerikai gyerek bőrgyógyász vizsgálata, újszülöttek az allergiás, atópiás ekcémára hajlamos családok gyerekei, ből képezett két csoportot, és az egyik csoportot azt már újszülött korától a legolcsóbb patikai szintű ilyen vazelines védőkrémmel kellett, nem kellett, kenték, a másikat meghagyták, hogy hát úgy cseperedjen, ahogy, és talán egy éves kor körül nézték újra ezt a társaságot, és hát vagy 50%-a kevesebb ekcémára hajlamos gyereken alakult ki ekcéma a tejbevajba füröztötteknél, mint a csak úgy nem tudatosan utánzsírozott bőrű gyerekeknél. Tehát önmagában ugye ennek a betegségnek feltételezik, hogy valami olyan genetikai alapja is van, hogy a szarúréteg fehérjei nem tökéletesen megkomponáltak valahol, az a védő, ilyen barrier réteg nem véd tökéletesen, könnyebben átereszt irritáló, allergiát okozó anyagokat, bár nehezebben tartja meg a vizet, meg a zsírt, és hát ezeknek ugye ez a gyógyszer a zsíradék, és akkor nem kell félnünk a szteroidoktól, mert mindenki retteg. Kicsit túlzásba is itt ez a félelem, mert hát a beteg akkor természetesen egy gyógykenőcs kell, és akkor nem szabad félni ezt a lőtkenőcsöktől, csak ezt úgy említettem, hogy ilyen lehetőség is van. Doktor úr, egy utolsó kérdés akkor, hogy ha azt tapasztalom, hogy nem tudom, kis piros foltok jelentek meg a kezemen, vagy berepedezett, betöredezett, mikor rohanjak a bőrgyógyászhoz, és mikor elegendő lemenni mondjuk egy gyógyszerésztől a patikában tanácsot kérni, és akkor nem, azért annyira nem kell pánikolni. Szerintem alapvetően jó tanácsot tudnak adni a patikusok, és ebben hát egy orvosi rendelőbe bejutni nem is olyan könnyű ebben az időben, vagy csak online lehetséges. Nyilván, hogy az alapesetek azok nem igazi gyógyszerre szorulnak, hanem inkább fokozott, vagy tudatosabb, vagy célzottabb ápolásra, gyógyításra. Ha nem elegendő ez, hát akkor azért orvoshoz kell fordulni. Doktor úr, köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm én is.